A 100 éves alagi Széchenyi iskola tanárdiák találkozót szervezett. Szívesen fogadtak mindenkit, aki valaha az iskolához tartozott. Merjetek nagyobb lenni ti, kik valami jobbra vagytok hívva, kik egy szebb jövendőnek lehettek urai. Széchenyi István gondolatával, szeretettel és tisztelettel köszöntöm önöket iskolánkban, az önök régi iskolájában, a valamikori 2-es számú általános iskolában, a mai Széchenyi István általános iskolában. Számítottunk rá, hogy nagyon sokan elfogadják a meghívásunkat. Volt egy pillanat, amikor meg is rettentünk, mert egyre többen özönlöttek be a bejáraton, de egy kellemes hangulatú, jó beszélgetési alkaloma volt tanítványainknak és a tanárainknak. Meg vagyunk elégedve a szervező munkánkkal. Mikor végeztetek? Hát én 2001-ben mentem el innét egy 6 osztályos gimnáziumba, de szóval 6. osztályban mentem el. És most éppen mit csináltok itt? Most képeket keresünk magunkról, volt osztálytárs, ismerősök. És találtatok? Igen, vannak volt osztályképek, meg ilyen születi képeken voltunk rajta, meg ilyesmiken. Az osztályból hányan gyűltetek össze a régiből? 4-en. Nem sok, de azt nézzük, hogy a fiatalok közül nincsenek itt annyian, mint az idősebb volt diákok közül. Jó osztályotok volt, de hát összetartó? Az alsóban összetartóbbak voltunk, aztán amikor felsőbe kerültünk, akkor így a többi osztályból lettünk összeválogatva. És az, mondjuk én csak 2 évet jártam ezzel az osztállyal, így én nem tudok annyira, de akkor még nem volt akkor olyan jó osztályközösség, mint az alsós. Egyébként tartjátok a kapcsolatot? Nem igazán, de közösségi portálon most is ment körbe levél, hogy ki jön ide, meg hogy jó lenne találkozni, de így én nem tudom, hogy mennyire tartják a többiek a kapcsolatot. Általában buszon vagy valahogy, ha találkozunk, akkor beszélgetünk, de különösebben osztálytalálkozók még nem voltak. Azért láttam, ez a képnézegetés, ez azért lefoglal benneteket, nem? Szóval ez szórakoztató? Persze, hát mindig jó régi képeket találni magunkról, meg volt osztálytársakról. Egy nagyon érdekes, azt lehet mondani, hogy már szinte erekének számító tárgya sikerült itt megörökítenünk, ez pedig egy bizonyítvány, ami 1944-ben állítódott ki, ez az ön bizonyítványa. Az én bizonyítványom volt, igen. Hogyan tetszik visszaemlékezni azokra az évekre, és egyáltalán ön akkor hanyadikos volt? Első osztályos voltam 1944-ben, de az első félévi bizonyítványt nem tudták kiadni az iskolában, be is írták a megfelelő helyre, hogy községünk harctér volt, és bizonyítványt adni nem tudtunk. A Strib Jolán volt az én tanítónénim, akire mindig hálával és óriási nagy-nagy szeretettel emlékszem. Ő tanított egészen a 4. koromig, és utána pedig a Farkas Anci néni, a Balláné Farkas Anci néni volt a tanítónő, és őrá is hasonló módon nagy-nagy szeretettel emlékszem, és nagy-nagy hálával. Honnan tetszett most értesülni erről a mostani rendezvényről? A testvérem és a húgom is ide járt iskolába, és az ő osztálytársai tudtak erről a rendezvényről, és ők szóltak nekem is, és úgy kerültem ide nagy örömmel. Hány éve nem járt ebben az épületben, ami ugye hát teljesen más, teljesen megújult? Hát ez teljesen megújult, úgyhogy én hiába keresem a régi osztályomat, én már azt itt nem találom meg, de a környék és a kert és az udvar az nagyon emlékeztet a régire. De el vagyok ragadtatva, hogy abból a kis egyszerű kis falusi iskolából egy ilyen iskola épült föl. Én nagyon örültem, hogy ilyen szép újjá tudták varázsolni, mert mi még a régibe jártunk, egy kis földszintes részbe, és egyemeletes volt, amikor az a Kossuth Lajos utcára nézett. Úgyhogy nagyon szépen helyrehozták. Hát
Nekem is nagyon élménye. A unokám most ide jár 3. osztályba. A bátyám eljött Hajdúböszörményből erre a találkozóra, mert ő meg 2 évvel előttünk végzett. Talán a régi tanárokat szerettük volna látni, de sajnos már kevesen élnek. Klári néni itt volt, őt láttuk, megpuszilgattuk, ennyi. Hiányzik Urai tanár úr, akit mi csak Colosnak hívtunk, ugye, mert igen maga akkor nem régen végzett itt, és ide jött tanítani, meg a többiek, akik nem lehetnek itt, nagyon szeretettel emlékezünk rájuk. Véletlen, hogy csak hölgyek vannak itt? Fiúkat nem látok? Találkoztunk a fiúkkal. De hát volt egy pár fiú is, de végül is nem jött. Ez osztálynyi fiú volt, de azok fiúosztályba jártak. Mi nem voltunk vegyesek, mi elsőtől végig 8-ig lányok voltunk. Igen, mi lányok. Nekem a kisunokám az most végez. Úgyhogy Megvan az aktív kapcsolat. Igen, meg hát végül is mi 4-en vagyunk testvérek. Én vagyok a legkisebb, ugye? Én 60-ban végeztem. És hát meg kell, hogy mondjam őszintén, nekem nagyon jó esőérzés volt ide bejönni, mert elég sok olyan dolog volt, amit úgy végig gondoltam, hogy az én kis fiatalabbik bátyám az eléggé rakoncátlan volt, tehát elég sok dolgot csinált, és a Fódi igazgató bácsi bizony mindig kérette, hogy az édesapám jöjjön be, mert ő postás volt. Úgyhogy hát itt a régi emlékekről beszélgetünk most éppen. Hát a régi tanárok, akikre még most is, még a gyerekem is onnan tudja, amit Leonka néni megtanított nekünk, Szénási néni, Lisák tanár úr, Kámán Teca néni, Anci néni, aki minden nap elmondatta velünk a himnuszt meg a szózatot, mindenkinek a születés és névnapjáról gondoskodott és felköszöntötte vele az osztály. Aztán voltak osztályelőadások, itt fönt volt 2 átnyitható terem, és minden évben volt egy színi előadás. Ezek mind olyan gyönyörű emlékek. Meg hogy együtt vagyunk, és hát sajnos már olyan is van, aki meghalt közülünk, úgyhogy azokra emlékezünk. Nekem nincs rossz emlékem, szerintem egyikünknek sincs, csak jó. Én például az anyáknapi ünneplésekre emlékszem, mikor 5-ös csoportokra lettünk szétosztva, az is Anci néni találta ki. Meg volt egy imádott Lovászi Lászlóné, Éva néni, osztályfőnökünk, akit nem szerettünk, imádtunk. És az én lányom ide költözött Dunakeszire, remélem ide fognak járni az unokáim is.